Ezt jövő héten pénteken. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és elérkezett a napnak ez a pillanatja is, amikor végre eredményhirdetésre kerül sor, és kiderülhet, hogy kié volt a mai napon a legfinomabb paprikás krumpli. De mielőtt megtudnánk a paprikás krumpli főzőverseny eredményét, én először is szeretném megköszönni minden csapatnak, hogy a mai napon itt volt velünk, és azt gondolom, hogy egy nagyon sportélményekben gazdag délelőttnek lehetett mindenki a részese, hiszen egy gyönyörű ligetúti sportcentrumot vehettünk ma birtokba, és próbálhatták ki a gyerekek a különböző sportágakat. És azért, amiért délelőtt folyamán ilyen lelkesen együtt voltatok velünk, ahogy ígértem már a sportcentrumban is, minden csapatnak egy emléklappal szeretnénk majd kedveskedni azért, hogy itt volt velünk, illetve minden csapat fog kapni egy ajándékutalványt, és akkor jöjjön az eredményhirdetés. Én először is szeretném átadni a szakmai zsűri elnökének a szót, hogy egy pár mondatban foglalja össze, hogy mik voltak a mai nap tapasztalatai a paprikás krumplival kapcsolatban. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nem szaporítanám a szót ebben a tűző napsütésben. 8 csapat indult, nagyon-nagyon finom ételeket kóstolt a zsűri, sajnos viszont az első 3 helyezettet tudtuk külön értékelni, a többiek pedig emléklapot fognak kapni. Ez nem jelenti azt, hogy az övék kevésbé volt finom, de mégis valami rangsort kellett állítanunk. Úgyhogy következzék is az eredmény kihirdetése. Emléklapot kap azért, mert itt volt velünk a Ligetúti Sportcentrum átadóján, és végigjárt velünk a sportágakat. És emléklapot kap azért is, mert a főzőversenyen részt vett. A Karcagi Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Momovda második A-osztályos csapata. Az emléklapok és utalványok mellett minden csapat kap egy édesség ajándékcsomagot, illetve minden kisgyermek kap egy pudingot, és Túró Rudit. Emléklapot kap a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Óvoda első C-osztályos osztálya. Emléklapot kap a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Óvoda 5. A osztálya. Emléklapot kap a Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Óvoda 2. B osztálya. Emléklapot kap a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Óvoda 3. A osztálya. És akkor a mai napon a paprikás krumpli főző versenyben 3. helyezést ért el, és az ajándékok mellett még egy 20.000 forintos utalványban is részesül, amelyet 2025 júniusáig lehet beváltani osztálykirándulásra. A 3. helyezett lett ebben az évben a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola 1. A osztálya. Köszönöm.
van benne, minden van benne. A második helyezett a sok ajándék mellett egy 25 000 forint értékű utalványt kap még, melyet szintén 2025. júniusáig lehet beváltani. A második helyezett ebben az évben a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola és Talentum Ovoda 5. B osztálya. Idén a paprikás krumpli főzőversenyen első helyezést ért el, és a rengeteg ajándék mellett még egy 30 000 forint értékű utalványt is kap tőlünk a mai napon. A Madarász Imre Egyesített Óvoda székhely óvodája, a Táncsics 17-es óvoda. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, hogy itt volt velünk. Jó, és akkor egy zárszóként átadom a szót polgármester úrnak. Először is gratulálok valamennyi résztvevőnek, csapatnak, aki eljött a mai rendezvényre, nem csak ide a családi napra, hanem az ezzel együtt megrendezésre került átadóra is, hiszen egy vadonatúj létesítménnyel gazdagodott a város. Remélem, hogy hosszú évekre meghatározza majd településünk jövőjét. Még tart a program, úgyhogy jó szórakozást kívánok mindenkinek, és természetesen várunk mindenkit ide vissza a parkba, az új sportlétesítménybe, és ma délutánra is még jó szórakozást kívánunk mindenkinek. Köszönjük!